gyógyítás hatalmas felelősség. A helyzet drámai, de kollégáim hihetetlen, megfeszített munkával mindent megtesznek azért, hogy minden beteget egyformán láthassunk el. Ahhoz, hogy a helyzet ne legyen még rosszabb, az ön együttműködésére, a szabályok betartására van szükség. A szakdolgozók is kitartanak a gyógyító tímekben, a betegágyak, a lélegeztetőgépek mellett és az oltópontokon. Sajnos számtalan tragédia tanúi voltak az elmúlt hátrahagyott nehéz esztendőben. De mindig ott álltak, és most is ott vannak, hivatás és kötelességtudattal az ápoltak és az ellátottak mellett. Mi, akik az egészségügyben dolgozunk, nap mint nap azért küzdünk, hogy önöknek segítsünk. A mostani helyzetben eddig soha nem látott mértékű energiát és áldozatot kell vállalnunk azért, hogy ezt megtehessük. Fiatal orvosként a helyzet súlyosságát minden egyes nap, minden egyes megmentett vagy elvesztett élettel érezzük. Kollégáink kitartását minden egyes biztató szó, köszönet erősíti. Ezekből érezhetjük, hogy az egész ország támogat minket. Csak ezzel a támogatással lehet elég erőnk arra, hogy legyőzzük a vírust. A vírust, ami bezárt az otthonainkba, elválasztott a szeretteiktől, és félelmet költöztetett sokak szívébe. Soha nem volt nagyobb szükség arra az egészségügyi dolgozóknak, a kollégáknak, hogy jó szót kapjanak, biztató tekintetekkel nézzenek szembe, és elismerést kapjanak. Amikor szirénázó mentőtót hallanak, gondoljanak arra, hogy milyen hatalmas küzdelem zajlik a világjárvány ellen, a mentőautóban, a kórházakban, a háziorvosi rendelőkben. Érezzünk együtt azokkal, akik a kórházakban betegen az életükért küzdenek, és azokkal is, akik értük küzdenek, mert mindannyian életveszélyben vannak. Legyünk figyelemmel egymásra, és tartsuk be az óvintézkedéseket és korlátozásokat, hogy együtt a feltámadás hetében, bízva a feltámadásban, Magyarország megújulva és gyógyulton induljon el újra. Köszönet az orvosoknak, egészségügyi szakdolgozóknak, egészségügyben dolgozóknak, önkénteseknek és az egyetemi hallgatóknak, akik a vírus elleni háborúban, húsvét ünnepek alatt is mindent megtesznek annak érdekében, hogy a betegeket meggyógyítsák. Ennek köszönhetően elmondhatjuk, legyen béke már, legyen vége már.